Te és a világ Vass Albert szemével címmel szerveztek irodalmi estet pénteken a Megyei Művelődési és Ifjúsági Központban. A lelkes amatőr színészek által színpadra komponált összeállítás tisztelgés volt a transzszilvanizmus eszméjét hirdető, azaz az erdélyi írók közösségéhez tartozó író előtt. Az előadás szünetében nyitották meg Nagy Ildikó Titokzatos utak című fotókiállítását. Vass Albert tanításait magában rejtő, nem a legismertebb regényekre és versekre támaszkodó összeállítással lepték meg a zalaegerszegi közönséget a Kárpát-medencei Egyesült Magyar Ifjúság lelkes amatőr színjátszói a Megyei Művelődési Központban tartott irodalmi esten. Vass Albertre én körülbelül olyan 5-6 évvel ezelőtt akadtam rá. Igazából úgy gondolom, hogy olyan mondalinvalót közöl az emberrel, ami egy kicsit már elmúlt világot idéz. Hagyományos és konzervatív emberi értékeket, emberszeretet, humanizmus és minden olyan dolog, ami igazából fontos kellene, hogy legyen, de a mai rohanó világunkban sajnos már hiányzik. Nagyváradról érkezett Magyarországra családjával együtt Richter Hanna, aki úgy fogalmazott: jó érzés erdélyiként tolmácsolni Vass Albert hazaszeretetről tanúskodó gondolatait. Az, ahogy Erdélyt leírja, ahogy Erdélyhez kötődik, az már maga egy csoda. András Hanga Csíkszeredáról került Zalaegerszegre édesanyjával. Én nagyon szoktam járni szavaló versenyekre, nagyon szeretem a verseket, és Vass Albert az pedig egy nagyon kedvenc költőm, és szoktam az ő verseit is mondani. Vendég vagy a világban, és ez a világ szép vendégfogadó. Van napsugara, vize, pillangója, madara. Van virágja, rengeteg sok. Tanulj meg örvendeni nekik. Vass Albert örökérvényű szavai még sokáig kísérik azokat, akik tanúi voltak a zalaegerszegi irodalmi estnek.